Én Edina vagyok, és ez egy Cleverbot videó lesz. Előre is el szeretném mondani, hogy tegnap nem volt videóm, ezért ma kettőt fogok felrakni. Az első a Cleverbot, és a másodikat nem fogom elárulni. Hát, amikor még lesz ilyen Cleverbot videó, vagy kérdezfelelek videó, kirakom Facebook oldalamra, ami egyébként Edina, hogy Cleverbot videó lesz, és akkor kérdéseket tettek fel, és ezt megírom a Cleverbotnak. Vagy a kérdezfeleleken is kérdezhettek. Jó, akkor kezdődjön is a Cleverbot videó. Itt már írtam neki, csak hát igazából nem tudom, lett belőle. Úgy tudjuk, a Cleverbot az sose kér tanácsot tőle. Lássuk, hogy látszik-e, amit írunk. Igen, látszik. Oké. És akkor kezdődjön a Cleverbot videó. Oké, írjuk neki, hogy szia. Szia, drágám. Pa. Mit csinálsz? Eszek. Mit eszel? Mit eszek? Tévét. Tévé. Mit kajálsz? Laptop. Oké. A laptopról? Persze! Ja, persze. Ja. Oké, akkor mit fog írni? Mi a neved? Mi legyen a nevem? Legyen Bartók Árnő. Oké. Azt mondtad, hogy Zsolt vagy. Nem mondtam. Oké. De mondtad, nem is. Te Szívi? Te pasi. Helyes pasi. Nem. Persze. Oké, akkor kérdezzünk tőle valamit. Mit kérdezzünk? Kérdezzük meg, hogy kell felmászni a puding létrán. Hogy kell felmászni a puding létrán? Tudod egyet ide? Nyomod kettőre, kihúzod és utána ismétled. Oké, köszönöm. A hullát bedobtad a tóba? Hullát elintézted? Milyen hullát? Magadot? Magamat nem tudom küldeni. Oké, akkor kérdezzük meg, hogy ismered Two Face-t? Oké, ismered Two Face-t? Nem, és te ismered Two Face-t? Igen, miatt kezdtem el videózni. Én vagyok az. Nem Árta vagy Two Face? De nagy troll vagy. Ti ismeritek Two Face-t? Most nyalak. Hát nem, megírom, hát nem. Tipp, megírom, hogy tipp. Írjuk meg neki, hogy tányér. Tányér. Lássuk, tányér. Te vagy a kutya? Tányér. Nem Two Face. Tányér. Hagyjuk. Tányér. És akkor itt most azt írta, hogy X, Risau, Dusap, Hahel, ne, Ke. Tányér. És akkor tányér, megint tányér. Tányér. Pagán, Bútul 2. Nem. Szivatlak, megírom szivatlak. Miért lenne szivatás? Tányér. Belém szerettél? Tányér. Szereted a Milkát?
Igen. Te? És érted is? Nem. Erre mit fog írni? Nutru Vaslabas du. Nem. Vrum. Oké, akkor kérdezzünk mást. Ismered Future-t? Ki ő? Megkérdezem. Hoppá, aláírtam. Hát a játékot. Ki ő? Mások tudja, hogy ki ő, ha ismeri. Say you. Akkor mit írjunk meg neki? Oké, akkor írjuk meg, hogy Cleverbot. Cleverbot. How do you do? Oké, értem, hogy mit mondasz, de most jól vagyok, köszönöm, jól vagyok. Megírom, kösz, jól. Jössz megint este diszkóban? Este se voltam. Hát nem, akkor megírom nem. Nem értelek. Nem baj. Mert nem ismerlek meg. Még. Oké. Oké, ennyi lett volna ez a Clever... Nem szőke? Hát nem. Megírjuk éppen nem. Ennyi lett volna ez a Cleverbot videó. Ma még lesz egy videóm, és akkor meglássuk, hogy mi lesz abban a videóban. Valami nagy durranással készülök nektek, szóval nézzétek meg azt a videót is. Ha tetszett ez a Cleverbotos videó, nyomjatok egy lájkot, ha még nem vagytok feliratkozva, iratkozzatok fel. Sziasztok!